Mondták az ő nevét? Kontra! Ilyen távolságra! Úgy van! Szép volt! Távolság! Igen, oldalra mondom, és jobbul vissza. Jöjjön a lába! Jó. Úgy van! Határozottabb a rugás! Most is határozottabb! Most kontra! Úgy van! Komoly kontra elmozdul! Mozgatok! Dávid nem engedett közel távolságot tartani! Úgy van! Komolyan! Meg a kéz! Gyere az első! Kontra! Úgy van! Megy fejre! Vigyázz fenn a kéz! Úgy van! Szép volt! Jó! Vili tovább dolgozik! Gyerünk, Oliver, gyerünk! Harcolj! Meg a kéz! Kontra! Úgy van! Gyerünk, Oliver! Verekszik! Úgy van! Kontra! Azaz! Távolság! Távolság és kontra! Úgy van! Meg a kéz! Ne érj hozzá, Lili! Ne érj hozzá! Gyerünk, Oliver, gyerünk, gyerünk, Marti! Most megy át, Csoki! Gyerünk, Marti! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Gyerünk, Martin! Úgy van! Martin, gyerünk! Ne várj annyit! Kész. Kontra! Úgy van! Fogadod azonnal, ha jön! Fogasd! Úgy! Hát Hát ez nagyon jó, hogy így berugott nála. Köszi. ez nagyon jó. Erre tanítja, ne haragudjon. Maga kicsula, edző? Nem, Akkor menjen kifele. nagymama. Menjen mama, maga kifele. Gyere ide. Nézd oda, hát rúgja. A kontakt nem szabad kontakt. Kora kontakt, no? Ki kell jöjjön onnan. Nem. Egy kora kontakt. Jó van, beüt az órába, az azt mondja, hogy jó van. Ilyesminek így tanítják. Elég volt. Antrenorul bine, dă! Păi da, sigur că nu e voie. Ilyen vadul tanítják őket. Vademberek.